Szeretettel üdvözöllek, Billibon Kárpát vagyok. Na, ma reggel nem tudtam belépni a szokásos napindító reggeli meetingünkre, és hát bevallom, hiányzik, mert függők lettünk sokan ettől a napindító meetingektől, amit ugye Nisztor Vili barátom vezet, és tényleg sokunknak olyan jó kis löketet ad az egész napra, hogy van amire építkezni. És hát helyette meghallgattam egy ilyen keresztény meditációt, annak is az a neve, hogy napi útra való. Ezt a jezsuiták csinálják, és a jezsuita.hu oldalon lehet ezeket megtalálni. Már régóta hallgatom ezeket, nem minden reggel sikerül, van, amikor elfelejtem, vagy épp nincs idő, de most meghallgattam, és ajánlom mindenkinek, mert ez egy nagyon jó kis, ilyen 10-15 perces, hát ilyen zenei aláfestéssel elmélkedés, tehát olvasnak egy kis részletet a Bibliából, Szentírásból, és akkor azon elmélkednek hangosan akik ezt készítik, és hát arra bíztatnak, hogy figyeljük meg ezekben, hogy mit üzen maga Jézus nekünk személyesen, és hát számomra egy nagyon-nagyon fontos üzenet jött le. Hát ugye arról szólt ez a mai napindító, hogy meg tudjuk-e látni Isten jelenlétét más emberekbe. Mert hogy ugye mindenkiben ott van. Tehát ebben felül én sem kételkedek, hogy lehet bármilyen vallású valaki, sőt lehet akár ateista is. Isten akkor is jelen van benne is. És hát ugye azokban, akik közel állnak hozzánk, azok az emberek, meg akiket ugye szeretünk, azokban egy könnyű meglátni Isten jelenlétét. De meg tudjuk-e látni azokban, akik mondjuk rossz indulattal közelednek hozzánk, vagy megbántanak, vagy becsapnak, vagy meg tudjuk-e látni egy akár egy kórusba, vagy egy hajléktalamba, vagy olyanokba, akik ugye dirigálnak nekünk, tehát például ugye egy rossz főnökbe, zárójelben, nekem hála Istennek nincs főnököm, de lehet hallani azért nem jó főnök alkalmazott viszonyokról. Tehát ez az egyik, hogy meg tudjuk-e látni. A másik pedig, hogy mivel bennünk is, ugye bennünk van, el tudjuk-e vinni Isten jelenlétét más emberek életébe. És hát ez nem a mai szövegben volt, de nekem eszembe jutott erről egy másik idézet, amit ugye maga Jézus mondott, hogy azt akarom, hogy életetek legyen, és az örömteli legyen. Tehát, hogy el tudjuk-e vinni az örömet a mások életébe. Tehát az elsősorban ugye nekünk is egy örömteli életet kell megteremteni, és hát ennek sokféle módja van. Érdekes módon, ezt én sem hittem volna, de még itt az interneten is lehet úgymond ezt az örömet továbbadni, sugározni. És pont ez a kis csapat, amiben most vagyunk, hát itt napi szinten megosztjuk egymással az örömeinket, sikereinket, gratulálunk egymásnak, és ez egy nagyon-nagyon jó érzés. Ugyanígy, akár kamerával, szemtől szembe, vagy beírunk a csettablakba. És hát pont ez a tevékenység, amit így csinálunk, ez érdekes módon nem az egészségről szól, de most az utóbbi egy hétben már két olyan esetet hallottam, hogy gyógyítja ez az embereket. Hát hogy lehet az, hogy egy ilyen számítástechnikai dolog, amit ugye mi csinálunk, ilyen tárhely bérbeadás, és ezt promózzuk, meg ebből építünk itt egy csapatot, meg üzletet, ez miköze van az egészséghez. És tehát ezeket hallottuk vissza, hallottam, meg többen hallották, hogy gyógyítja az embereket. Hát végül nem az internet gyógyítja, hanem a csapat, a csoport gyógyítja, mert azt látom, hogy tényleg megtalálják az örömüket az emberek ebben, és belülről a lelkük kezd gyógyulni, és ugye hát az jó hatással van a fizikai egészségre is.
És hát azt is megtapasztaltam, hogy tényleg itt olyan erős összetartás van, meg olyan erős ilyen örömteli kapcsolatok, hogy akik, hát ugye ilyen is van, mondjuk nem jó szándékkal jönnek ide, vagy még lehet magukról se tudják, hogy esetleg tudat alatt gonosz szándékaik vannak, hát nem tudnak megmaradni. Elmennek, és kilépnek a csoportból. Tehát ami jó is, meg nem ismert, lehet, hogy ők is megváltoznának, csak az lehet, hogy fájna. A könnyebb út az, hogyha elmegy. És hát ilyenek történnek. Ettől függetlenül jönnek napi szinten újabb emberek ebbe a kis csapatba, és ez egyre növekedik, és mi tényleg nagyon jól érezzük magunkat. Na hát ez az üzenet jött le nekem ma. Tehát ajánlom ezt a napi útravalót. Itt a videó alá betettem a linket, ha van kedved, hallgass meg ha tovább barangolsz, akkor többet meg tudsz erről a csapatról, amiben dolgozunk. Úgyhogy legyen szép napot. Szia!